Szeretettel köszöntök mindenkit a mai MACSE webináriumunkon. Vörösújvári Hajnalka vagyok, és a mai előadásom témája Emlékek a Family Search galériában. És itt alapképnek is a klasszikus, vagy a legjellemzőbb emléket tettem be, egy 1894-es fotót, fényképet, aminek a részleteit mindenki megtekintheti a Family Search galériájában. És akkor a mai előadásom tartalmát röviden. Mik is az emlékek, és miért emlékeket, és hogyan dolgozzuk fel? Ezt csak így szinte bevezetőnek szántam, tehát röviden mondanék erről egy-két szót. És a fő tartalma, a fő téma emlékek a Family Search galériában. És itt ezen belül végigvesszük az áttekintést, és magán a galérián belül, hogy hogyan hozhatunk létre emlékeket, fényképek, dokumentumok, hangfájlok feltöltését hogyan végezhetjük a galériába, történeteket hogyan hozhatunk létre, az emlékeket a galérián belül hogyan csoportosíthatjuk, albumokba hogyan rendezhetjük, ezekre fogok mind kitérni, valamint, hogy albumokon belül milyen lehetőségek vannak, megosztás, diavetítés és hasonló jellegzetességek, valamint az emlékekhez hogyan tudunk adatokat, leírásokat, tehát hogyan tudjuk ezeket ellátni az információkkal. És itt majd itt mozgás is, hogy tudjuk ezeket mozdítani. Még mindig a galérián belül ki fogok térni azokra a személyekre, akikhez emlék van rendelve, tehát hogy ez hogy néz ki a Family Search-ön, és hogy hogyan kereshetünk, vagy szöveg, vagy témacímke alapján a galériában. Tehát ez lesz a fő témám, de mindenképpen a harmadik pontként ki kell térnünk ugye az emlékek a személyi oldalra is, mert nagyon, tehát összefügg ugye a galéria és a személyi oldalon lévő emlékeknek a kapcsolatáról, és az emlék mint forrás is, ez már tényleg csak utolsó témaként, hogy hogyan lehet, és milyen emléket érdemes forrásként kezelni, vagy a személyi oldalon, vagy a forrásjegyzékbe. És miután hatalmas a téma, mindjárt, mint említettem, ez csak címszavakban, hogy mik is az emlékek. A saját emlékeim közül válogattam, és csak érdekességként akkor sorba, ugye voltak a fényképek elődjei, vagy elődei, ezek a színes diák, ugye van, aki látott már ilyent az 50-60-as években, a színes diákat ugye összevágták, és akkor ilyen keretekbe tették, és akkor ilyen kis nézegetőn, elemmel működő nézegetőn nézegettük, én is néztem a 60-as évekbe a fényképek elődjeit. És emlékek közé tartozik, ez is a saját családomból mentett 24. órába, hogy néztek ki ezek a színes, vagy ezek a diák, hogy hogyan tudtam megmenteni szó szerint édesapámtól, mert tehát ezek már a gumi ráragadt és összeragadtak, tehát tényleg egy ilyen mentési akcióba, viszont nagyon-nagyon precíz volt, mert a dátum és hogy hol készült rajta van, és ez sokat segített, mert hát lehet, hogy tényleg enyészeté lett volna ez a több ezer darabos mondjuk fénykép. De nem akarom ebben húzni az időt, hanem csak címszavakkal tényleg, tehát emlékek, fotó. Ugye a fotóalbumok, maguk az albumok is már emlékként kezelendők, hogy ki állította ki, ki írt bele, és akkor a fényképekről nem is beszélve, hogy a fényképek eleje, fényképek hátulja, és egyáltalán milyen információkat tartalmaz. A emlékek második nagyon nagy csoportja, dokumentumok, mindenféle fajtája, ugye pecséttel, pecsét nélkül, és nem kell részletezni. Nagyon nagy csoport ugye a ego dokumentumok, ugye erről is nagyon sok előadást hallottunk már, ugye a naplók, levelek, ezt hogyan írták, mikor írták, kézírások, és ennek a tudománya, tehát ez is egy hatalmas terület. És akinek ugye otthon talál emlékek között valamilyen címer és egyéb kapcsolata lehet, az meg pláne nagyon
érdekes. És még egy sort, mielőtt belemennék, illetve elkezdeném egyáltalán az előadást, ugye emlékként kezelendő a sírok fotói is, a gyászjelentések, és azoknak minden fajtája, megint dokumentumok és hát pecsétek, és akkor a tárgyi dokumentumok. Itt csak villanásként, ugye, pecsétnyomó, de tárgyi emlék lehet egy családba, akár egy bútor, stb. Tehát ez is többféle, egy lefotózott ősünk egyik tárgya, teljesen egy jó emlék. És ide tartoznak már a kazetták, hangfájlok, és ezeknek a tömkelege, ezek is már emlékek, és ezeket is bizony már meg kell tehát menteni, és ezekkel dolgozni. Na most nagyon röviden csak, hogy miért emlékek, ezt egy hasonlatot engedjetek meg. Egy titelőadáson egy neves családkutatótól vettem ezt az idézetet, tőle hallottam, és nagyon tetszett, hogy miért kellenek, vagy miért érdemes az emlékekkel dolgozni. Ő azt az hasonlatot mondta, hogy ha a családfát szerkesztjük, és azt egy fenyőfához hasonlítjuk, akkor bizony, ha ezt ellátjuk, és mindenfajta emlékeket csatolunk a fához és az ősünkhöz, akkor ez olyan, mint a karácsonyfa. Tehát ez a hasonlat a család karácsonyfa. Tehát egyáltalán színesebbé teszi ősünk életét, és egész más, hogy kezeljük, és egész másképp tudunk az ősünkre emlékezni, hogyha ezeket is hát kezeljük. Na most hogyan, ezt tényleg csak már címszavakat fogok földobni, gyűjteni, kérdezni, rendszerezni, folyamatosan és állandóan. Folyamatosan és állandóan. Én azt vallom, hogy párhuzamosan, és tehát egyszerre mindent, és ami van, azt rendszerezni, digitalizálni, szkennelni, fotózni, és mondom, nagyon fontos, hogy rendszerezni. És nem térek ki csak megint két szóba, ugye akkor a sok-sok emléket földolgoztam, offline nyilván mindenkinek valamilyen rendszer van, számítógépen elraktároztam, online is, valószínű majdnem mindenki, online is, offline is elmenti ezeket az emlékeket. Akkor jutottam arra a következtetésre én is, hogy jó, hogy ez szépen nekem megvan, meg mit elnézegetem, de hát ez közkincsé kéne tenni. És itt jön be, hogy nekem szerintem erre a legjobb alkalom és lehetőség a Family Search galériája, és ez a rendszer, hogy itt hogy tudjuk ezeket az emlékeket kezelni. Benne hagytam ezt a linket, közvetlenül be lehet szállni a Family Search galériájába, hozzunk létre, illetve szálljunk be a Family Search-re, ez egyértelmű. A második lépés, hogy magyarra váltsunk át, hogyha angolul lenne. Egyébként nagyon jó, az egyik legjobb csoport a Family Search-ön, legjobb lehetőség az emlékek, és tehát ennek ennek a nagy csoportnak az magyarul van. Tehát magyarul is megvan. Tehát nincs is olyan része, ami ne lenne magyarul. Tehát nagyon jól lehet vele dolgozni. És akkor itt már látszik, hogy a fő menüsorban találjuk ugye a családfa és a keresés után a harmadik legfontosabb, gondolom én, azért is van a harmadik helyen, de szerintem is az emlékek, és azon belül ez lesz akkor a mai téma, hogy megnézzük, hogy lenyitva a 4 lehetőséget, amit megtudunk, az áttekintés, galéria, személyek és a keresési funkciót fogjuk végigvenni konkrétan, hogy is néz ki. Első nagy pont, hogyha itt lenyitottuk, itt is van, de én mindjárt áttérek a galéria áttekintésbe, meg lehet nézni, nem rabolom ebben most az időt, nagyon szépen le van magyarul is írva, érdemes elolvasni és végignézni, hogyha valaki itt akar majd ilyen emlékekkel dolgozni. Tehát a galéria, ez így néz ki. A galériában vannak ugye
ez látszik, ez az enyém, tehát az én galériám, mindenkinek saját galériája van, tehát ezt nem látja itt senki, csak én. Illetve hát most ugye képernyőfotó, vagy az előadás kedvéért ezt így felhoztam, de mindenkinek a saját galériája van, és ez nem közkincs, tehát ebbe ide nem tud senki ebbe a részbe bele szerkeszteni. Tehát látszik visszatérve, amiről már nagyjából szó volt, hogy ugye vannak itt dokumentumok, fotók, hangfájlok és történetek. Na most, igen, ezt ragoztam, hogy mindenki saját maga látja. Na most hogyan töltsük föl, és akkor erről kinagyítva indítom ezt a részt. Hogyha belemegy valaki, nyilván akkor itt egy üres területet talál, ha még egyáltalán nem tett bele semmit, meg még arcképeket se tett fel, akkor üresen találja, de nem kell megijedni, ezt a zöld plusz jelet meg fogja találni mindenki, és erre kell rá kattintani, és akkor már is megjelenik ez a felület, amin hozzá lehet adni a emlékeket. Tehát kinagyítom, és itt részletezem, mert az az egyik, ez a kulcs része, hogyha egyáltalán, hogy elinduljon. Itt is látszik, hogy magyarul van szépen, és a 3 helyen lehet itt létrehozni tehát emléket a galériába. Válasz ki egy fájlt, erre rákattintunk, és akkor megjelenik a számítógépes állományunk digitális adata. Tehát mellé nyílik. És akkor egész egyszerűen ott be tudom jelölni, és kijelölöm, és ide már is bele tudom másolni azokat a fájlokat, amiket szeretnék. Egyszerre több fájlt is lehet, igen, ide beletenni, és itt megjelenik az is, hogy milyen fájlokat. Látszik, hogy 15 megabyte-ig méretig, a JPG, ugye a TIFF, PNG, PDF és hangfájlok is itt vannak. Tehát ezeket a számítógépünkről át tudjuk vagy kijelöléssel még egyszer, vagy drag and drop, simán áthúzással is, tehát mellé nyitom a számítógépes állományomat, és át is tudom húzni. A második rész itt van, hogy hoz létre egy történetet, ha erre kattintunk rá, akkor megjelenik ez a felület, és teljesen értelemszerűen itt történetet lehet ide gépelni, vagy másolni, írni, címet kell hozzáadni, maximum 10 fotót, ez teljesen egyértelmű, ráklikkel az ember is ugyanígy szépen bele tudja tenni a fotókat, és nagyon fontos itt, hogy nyilvános vagy nem nyilvános. Ezt lenyitva, hogy tehát melyiket akarja választani. Nagyon fontos, a nyilvános azt azután, ezt a továbbiakban is hát nagyon vagy fontos lesz, mert azt utána majd mindenki keresheti meg, azért nyilvános a nevében nyilván. Azt tudták javasolni, hogy az élő embereket nem célszerű nyilvánosra, az privátba, de végül is mindenki eldöntheti, mert egyébként élő embereket, élő fotókat is, ha nyilvánossá teszünk, akkor az is kereshető. És a harmadik részt is megmutatom, mert végső soron a Google fotókból is lehet, tehát betenni. Én a Google fotókban szerkeztem, az online állományom a Google fotókban van, és innen is szoktam másolni, tehát innen is lehet ez a harmadik rész. Tehát így akkor föl tudok tölteni emlékeket. És akkor az emlékek hogy néznek ki, hogyan csoportosítjuk őket. Tehát látszik, hogy itt 399 emlék van nekem fent. Összes emlék itt van bent. Ha itt átmegyek a következő ikonra, tehát ez összes emlék, igen. Ha átmegyek, átváltok, akkor csak a fényképeket hozza föl. Ha csak azt akarom megnézni, ha csak a történeteket, akkor erre váltok át, illetve a dokumentumokat, akkor erre, és a hangfájlokat
Tehát részben külön-külön is meg tudom nézni, részben egyben is, és látszik, hogy a Family Search-ön, a galériában, tehát 4 nagy ilyen emlékcsoportban lehet kezelni az emlékeket. Lehet még itt, látszik, hogy itt legutoljára hozzáadott, itt is vannak variációk, hogy melyiket akarjuk. Itt a legutoljára hozzáadott van, de lehet ABC-be, ABC szerint, vagy lehet, hogy csak azt hozza fel, ami nyilvános, és egyértelmű, ha ezt megnyitjuk, akkor itt a lehetőségekből kiválaszthatom, hogy akarom nézni a galériámba ezeket az emlékeket. Az is látszik, ugye, hogy itt a mozaik elrendezés van, ez az ikonszerű, de át lehet váltani ez a másik akkor listaszerű elrendezésbe. Annak előnye, ha valaki dolgozik, vagy javítani akar, akkor mindjárt látja jobban, hogy ott melyikhez nincs címke, vagy melyiken kell alakítani. Tehát itt érdemes megnézni, hogy melyik nézetet ki hogy szereti kezelni és nézni, és természetesen lehet keresni is. Tehát névre például, ugye, hogy nem akarom, hogy csak valamelyik ősön emlékeit akarom csak megnézni. És akkor egy kicsit itt ezt a baloldali részt a galériánál kinagyítom, tehát ez ugyanaz. Még egyszer, adtam már hozzá, jó, itt a képen. Tehát látszik, hogy nekem 404 fotó van itt benne, van archívumban is 2, és a törölt, van 7 törölt. Egyik állományból a másikba simán át lehet tenni, és a töröltből is vissza lehet 120 napig vissza lehet tenni, utána törődik véglegesen. Ugye van itt még a könyvjelzőnél az emlékek, ki lehet emelni, hogyha valamit ugye különösen, vagy hamar meg akarunk találni. És akkor itt kezdődnek az albumok, mert ugye a galériában az összes emlékemet albumokba tudom szerkeszteni. Ezt új albumra rákattintva úgy lehet létrehozni, megjelenik a felület, és létre lehet hozni egy albumot. Jelenleg most 200 albumot lehet létrehozni a galérián belül. Az látszik, hogy én itt család és név szerint csináltam az album, de lehet ez bármi, lehet akármilyen témához szerkeszthet valaki egy albumot, vagy teljesen egyénileg. Az látszik, hogy most ebben vagyok benne, tehát a Guido Farvi családban. Tehát ez van nyitva itt mögötte, amiben 23 emlék van. És ez a címe, itt ezt lehet szerkeszteni. Az album címe szerkeszthető, módosítható. Itt fontos, hogy igen, tehát kijelöléssel lehet, mozgatni lehet egyik galériából a másikba, illetve az összesből is lehet lemozgatni. Átcsoportosítani nagyon fontos, hogy mindig megmarad. Tehát az emlékek itt mindig megmarad, ha letettem a valamelyik galériába, az összesbe mindig megmarad az összes. És ebből következik, ugye, hogy egy emlék több albumba is lehet. Tehát ez teljesen ebből következik. Na most, tehát visszatérve, és egy másikat fogok nyitni, hogy jobban lehessen látni. Visszatérve az albumon, tehát bármelyik albumra még egyszer ez érvényes, és itt a kék, mindig érdemes megjegyezni. Ami kék, az majdnem mindig érdemes rákattintani és megnézni, hogy mi van alatta, mert az szerkeszthető a Family Search-ön. Az első, itt ugye ezt én csináltam, tehát ennek így megnyithatnám, de nincs nagyon, tehát ennek akkor van igazán értelme, hogyha én olyan albumot nyitok meg, amit megnyithatok, amit egy másik szerkesztő vett fel. Tehát, hogyha én megnyitom egy más szerkesztő albumát, akkor ugyanúgy, mint az egyéb területeken közvetlenül föl tudom vele venni a kapcsolatot, akár e-mailen, akár a Family Search-ön lévő chaten keresztül. Tehát ez egy kapcsolatfelvételre alkalmas. Na most a következő, itt van a leírás
ez erre rákattintva, hát értelemszerűen egy olyan felület van, ahol létrehozhatom ehhez az albumhoz tehát egy leírást, egy tartalmat. Meg lehet osztani ezt az albumot teljesen, ugye Facebookon, Twitteren, Pinteresten, WhatsAppon és e-mailben, tehát a linket is bárhol, tehát bármilyen e-mailbe akárkinek el tudom küldeni. Törölhetem az albumot, újra rendezhetem. Újrarendezés alatt értendő, hogy a sorrendet tudom megváltoztatni, egész egyszerűen az egérrel rá kell kattintani, és áthúzni, ez nem ezen a helyen van, első helyre akarom tenni, tehát sorrendet lehet vele szépen átrendezni, és itt utolsó fülön pedig a diavetítés megnyitásával, kattintásával ez a felület jelenik meg, és el tudjuk rákattintani, és szépen elindul. Tehát ez slideshow, tehát egy diavetítés, egymás után mennek a képek, ahogy itt írja is, a képeket és a képekhez tartozó szöveget is lejátsza. Tehát egy ilyen kis, igen, egy ilyen kis slideshow-t lehet megindítani, és meg lehet ezt is osztani külön. Tehát külön, ha én azt akarom, hogy csak ezt a kis történetet akarom valakivel megosztani. Jó, tehát akkor ez volt a galéria. Na most a galérián belül akármelyik képre, legyen az bármilyen fotó, vagy tehát akármelyik emlék, hangfájl, stb. Mindegyik egyformán működik, vagy egyforma a jellegzetessége, hogy rá kell kattintani, és ha rákattintok, akkor megnyílik a szerkesztő, tehát a részletes felülete. Tehát példának hoztam ide, igen, a Guido-Farbi testvéreket, és itt lehet a részleteket szerkeszteni, tegelni és létrehozni. Tehát a szerkesztésre rákattintok, fölugrik a szerkesztő felület, itt szépen, ugye ezt már említettem, lehet váltani a nyilvános vagy privátba, címet adhatok neki, Nagyszeben, Erdély, és dátumot, valamint leírást adhatok hozzá. Na most itt még vannak ilyen tehát kis ikonok, ez könyvelző, itt megosztás ugyanígy, ezt a képet, ugye, hogyha ezt nyitom meg, akkor ezt a képet tudom megosztani, ugyanígy fölhozza a rendszer, hogy Facebook, e-mail, stb. Lehetőségek, és akkor csak ezt a képet tudom elküldeni. Az infóba mindjárt megnyitom, itt akkor az adatlapot még fölhozza, és még itt is vannak lehetőségek, hogy letöltetem, meg visszajelzés, meg ezeket meg lehet nézni, hogy milyen lehetőségek vannak, de igazán itt aztán a fontos az embereknek a megjelölése, tehát név szerint, hogy le tudjam tegelni, úgymond. Na most ehhez elég jól írja is magyarul, hogy érthetően, hogy odaírja, hogy kattints rá, és akkor, hogy mit kell csinálni. Itt még mellette van lehetőség, itt ebben az optionben, tehát hogyha erre rákattintunk, lehet egy kicsit szerkeszteni, tehát nem lehet csodákat csinálni, de fényerőt, kontrasztot, ilyesmit lehet, és forgatást is lehet még itt létrehozni. Látok néha ferde, igen, vagy elfordult képeket, de hát abban mondjuk én másiban nem tudok belejavítani. Tehát nyilván ilyen részletességgel más által föltett fényképpen nem tudok, de a sajátomnál itt egy ilyen nem túl komoly, de egy kis szerkesztést lehet csinálni, és természetesen nagyítani, kicsinyíteni. Jó, tehát az emberek megjelölése, hát ez visszamegyek, bocsánat. Jó, hát ide is van végül írva, igen, kattints egy arcra, amikor végeztél, kattints a befejeztem gombra, és egyenként akkor fel lehet őket címkézni, tegelni. Tehát ez kihozza ez már ugye, hogy mindegyikhez hozzá van rendelve, rákattint az ember, szépen beállítja. Ezt igazán gyakorlatban lehet, de
meg lehet jól csinálni, és érdemes is, ha tudjuk a neveket. Tehát akkor az arcát kijelöltük, akkor megjelenik egy mező, amiben ugye be lehet írni a nevet, és föl is kínálja a rendszer, és ki lehet választani. Itt majd úgyis még egyszer, itt megpróbálom még egyszer itt akkor még elmagyarázni ezt. Itt említettem, hogy ugye itt az infónál, ha rákattintunk, akkor előhozza ezeket az adatokat is, kinagyítom. Tehát ennél az adatoknál érdemes végig menni és megnézni. A felcímkézett emberekre rákattintok, akkor látom. Tehát egyszerűen most megnézem, hogy a emlékemhez, tehát mik a részletek, amiket aláadtam, meg alattam annak. Tehát akkor ki tudom nyitni. Mindenkinek ajánlom figyelmébe, és megint minden kéket nyissatok meg. Tehát ez a kérdőjel is nagyon sok helyen van, és mindig ezt megnyitva az ide tartozó információkat nagyon jól visszaadja. És mindig, minden oldalon, ez az egész Family Search-re érvényes, az adott témához, az adott laphoz tartozó információt adja föl. Tehát ahol vagyok, mindjárt annak a kérdéseit tudom itt megnézni. Itt is tudom, ha rákattintok, akkor az emberek megjelölését, tehát ezt a tegelést, ezt itt is el tudom végezni. Jó, itt ez majd lehet látni, és mellé írtam, ugye, mert ezt elég ilyen, nem tudom, hogy jó szó, felcímkézett emberek, és azért tettem idézőjel meg emberek megjelölése, mert hol így, hol úgy jelenik meg, de mindegyik alatt ezt a tegelt. Tehát hát igen, lehet, hogy rossz szó, nem tudok rá jobbat, vagy valaki tud, lehet, hogy ez terjedt el jól, hogy a tegelt, akkor egyértelmű, hogy miről van szó az embereknél. Na most viszont nagyon fontos, igen, ide írtam, tehát aki tegelve van, vagy akit bejelöltem, annak ez az emlék megjelenik a személyi oldalán. És a személyi oldalán ez már akkor ott egy nyilvános, és akkor ott szépen mindenki nézegetheti, tehát erre majd még rámegyünk. Lenyitható még mindenkinél ez a kis nyíl, de ebben már tényleg nem megyek bele. És akkor még lehet finomítani a szerkesztésen, egyáltalán megmutatja, hogyha a Guido-falvi Gergelybe megyek bele, akkor egyáltalán melyik az, és még meg lehet nyitni úgy, hogy még hozzám milyen emlékek tartoznak. Jó, megjelenik is a következő fül, ha megnézzük. Ja, igen, hogy nyilvános vagy nem, itt megint, tehát még egyszer fölkínálja. Tehát itt lehet változtatni részleteknél. Részleteket meg tudjuk nézni, de részben erről volt szó, hogy amit már szerkesztettem, de adhatok hozzá még leírást és hanganyagot. Viszont nagyon fontos itt, hogy ezt megint én csináltam, de aki föltette, avval megint itt föl tudom venni a kapcsolatot. Tehát aki rákattintva erre a névre, amit említettem, chaten vagy e-mailen föl lehet venni, a kapcsolatot, illetve a file név is itt megjelenik. Tehát meg az offline rendszeren, de a file név, tehát ezt jó látni. Témacímke. Nem régen kezdték, és nagyon nagy jövőt jósolnak. Ez ugrik föl, amit így megnyitottam, ha mindenki megnézi, és én sem tudok jobb magyarázatot, tedd ezt az emléket könnyebben megtalálhatóvá magad és mások számára. És akárhány témacímkét adhatok én ehhez a fotóhoz, amivel azt szeretném, hogy miután nyilvános, hogy megtalálják. Abban a rendszerben bárki megtalálhatja. Tehát, hogyha valaki a témacímkéknél keresgél, és beleteszi, hogy Nagyszebeni család, ott lesz közte ez a fotó, vagy a testvéreknél ott lesz közte. Tehát megtalálható. Na most direkt tettem angolt-magyart is, mert részben érdemes mind a kettőt, és látszik az arány, hogy azért ugye Family Photóból 17 000, ugye, még a magyar. Tehát látszik, hogy hányan használják szerintem. Tehát, hogy nagyon kezdetleges még magyar viszonylatban, én ezt is leszűröm ebből, de majd a hozzászólásokban ezt majd kiegészítek, vagy egyáltalán lehet, hogy sokan nem is tudják még ezt
egyáltalán létezik, ezt akarom kihozni, de nem húzom az időt ebben, de nagyon nagy jövő van szerintem is. És az utolsó itt ennél, hogy albumoknál, még itt is lehet látszik, hogy ebbe az albumban van ez a kép, de itt is lehet hozzáadni más albumhoz, illetve történetet is lehet hozzáadni. Tehát ez volt ha rákattintottam valamelyikre, és még egy van a galériában, egy nagyon fontos, most nem rákattintok, hanem bejelölöm a jobb felső sarkában ez a checkmark, vagy ezt a pipát, és hogyha bejelölöm ezt a pipát, akkor így fog kinézni a megjelent felületem, így változik, hogy itt kékre vált, ugye itt van, hogy ki van jelölve ez a fotóm, ez a videófajta testvérek, egy kiválasztva, és ezen a kék felületén műveletek, és ezt le kell nyitni. Tehát erre rá kell kattintani, akkor lejön, hogy mit csinálhatok én ebben a fotóval. Tehát megnyithatom új lapon, elforgathatom, letölthetem, hozzáadhatom albumhoz, átváltoztathatom, rendszerezésnél is nagyon fontos, hogy dokumentumról rossz helyen van, vagy váltás, fénykép dokumentum között, áthelyezhetem archívumba, és így tovább. Témacímként adhatok hozzá, törlöm. Tehát ez nagyon, tehát így tudom mozgatni, és ez magyarázatot ad arra is, hogy albumba is hogy lehet be tenni. Tehát, hogyha megnyitom ezt, hogy átteszem a hozzáadás albumhoz, ha erre rákattintok, megjelenik az összes album. És akkor ott kiválasztom, arra rákattintok, és már is beletettem abba az albumba. Tehát így lehet ebben dolgozni. Igen, tehát egyszerre lehet többet is kijelölni, természetszerűen, akkor a műveletek létjogosultsága változik, tehát nyilván más lehet, a 6-ot jelöltem ki, tehát törlésnél, áthelyezésnél nyilván, tehát följön a lehetőség, ugye, hogy mit tudok csinálni több fotóval, nem egyel. És azt hiszem, a galériát itt akkor végig tudtuk venni. Jó. A galériát végigvettük, és viszont a galérián belül van egy személyek, egy ilyen lehetőség, ahol azok a hozzátartozó őseim jelennek meg, akikhez emlék van hozzárendelve. Tehát ezeket tudom nézni. Igen, tehát még egyszer ugye az emlékekben voltunk, most már túl vagyunk a galérián, és itt vagyunk, hogy emberek. És ezen ezek ugye az én őseim, és közeli hozzátartozók. Tehát ezeket is úgy lehet beállítani, testre szabni, ahogy szereti az ember kezelni, tehát hogyha itt is vannak lehetőségek. Itt közeli hozzátartozók vannak, de lehet, hogy összes, vagy nincs csatolva, illetve hogy kiket akarok itt látni. Akkor itt is lehet választani, hogy név szerint jöjjenek sorba, vagy születés. Ez most születési év szerint van. Tehát látszik, hogy 23, 24, stb. Születési év szerint sorba rendezve azok az emberek, akiknek nekem emlékek vannak. És keresni is lehet benne. Jó. Mit látunk ezen? Azért ez elég érdekes, akinek sok adata van fönn. Azt az ősünket látjuk, ugye a nevét, az azonosító számát, azon kívül itt egyből meg lehet nyitni, akármelyikkel rákattintva, akkor természetesen belemegyek az ő oldalára, és a családfájához akarok. Akinél arckép van, azt fölhozza, illetve mögötte látszik, hogy ennek vannak más emlékei is. Itt látszik, ennek nincs arcképe, csak egy emléke van. Akármelyikre rámegyek, akkor őt fölhozza, és az ő személyilapját, és a emlékeit. Tehát bele lehet menni így tehát ez így érdekesség. Ugye itt is van, ha ideírtam, de ez is mindenhol a Family Search-ön vagyok, itt vezeti a családfát, ez a csillaggal jelöl, és ez azt jelenti, hogy én követem, és akkor be lehet állítani, hogy milyen gyakran értesítést kapok, hogy kiszerkesztett bele, akár milyen témába ehhez az emberhez, tehát lehet több ezer embert így követni, vagy ha valaki nagyon sok
hát igen, igen, hatalmas családfát vezet itt. És itt van ez a hogyan kapcsolódunk hozzá, ez is mindenhol érvényes a Family Search-ön, és egy nagyon jó lehetőség, mert rá kell kattintani, és akkor nagyon jól mindjárt az ember látja, hogy ki is az, hogy kapcsolódom hozzá, és látszik, hogy akkor tehát milyen rokoni, vagy milyen leszármazott viszonyban vagyok vele. Ez is mindenhol érvényes, nem csak itt, de azért gyorsan itt is hát elmondtam ezt a lehetőséget. Na most a személyek után a negyedik fül, a keresés, és a keresés, kétfajta keresés van, szöveg szerint vagy téma címke szerint, tehát először nézzük a szöveg szerint. Szöveg szerint minden emlék, viszont ami nyilvánosan föltett akárki a Family Search-re, téma szerint, szöveg szerint ebbe lehet keresni. Tehát most a rendszer úgy működik, hogy az emlékek, történetek és az albumoknak a címében lévőt is megtalálja, illetve a szövegek 250 karakterében tud jelenleg a program keresni. És ha beírok, ugye ez fölhozza ezt a rendszer példának, ugye itt mindjárt fölhozza, hogy miket próbálgassunk meg. És próbának tettem bele, és mintának, itt beírtam War Memorial, és akkor bizony, tehát bármilyen kulcsúra lehet. Jó. Tehát beírjuk a szöveget, az látszik, hogy angolul erre a szóra több mint 10 000 találat van, és akkor itt 10 000 War Memorial kulcs szóra bejött emlék nekem megjelenik, és hát elnézést, hogy angolul csináltam, de magyarul is be lehet, csak akkor az sokkal, általában ugyanaz van, hogy kevesebb találat van. Tehát, hogyha én beírom, hogy emlékmű, akkor sokkal kevesebb fog ki, illetve elnézést, itt is van példának, igen. Jó. Tehát ha angolul írom 10 000-nél is több, tehát nincs. Ha háborús emlékbe beírom magyarul, akkor 78 emléket hoz föl. És ami viszont fontos itt, igen, írtam, hogy kisbetűvel, nagybetűvel is lehet írni, az mindegy. Itt lehet még tovább szűrni, hogy csak a fényképeket hozza föl, csak a történeteket, csak a dokumentumokat, ez egy fontos momentum. A másik nagyon fontos viszont, és belenéztem én is itt az előadás kapcsán, hogy ha belemegyek, és pont ezt próbáltam, ugyanúgy meg tudom nyitni, mint a sajátomat, vagy amit az előbb végig rágtuk. Tehát akkor megjelenik ki tette fel, hogy tette föl, mi van rajta, minden, tehát minden adata, és föl tudom venni, ebből következik, aki föltette, avval is föl tudom venni a kapcsolatot, illetve le van tegelve az emlékművön lévő hősök nevei, és a nevek, ha tegelve van, el tudom érni. Tehát ráklikkelek a illető személyre, és a személyi oldalára eljutok. Tehát akár még, és a családfájára is, ha van. Tehát ugye klasszikus, ugye, tehát nagyon jó esetben szokták mondani, hogy még egy elakadt kutatásnál is lehet mit kezdeni, hogyha az ember ügyes, meg ügyes szövegekre keresgél. És a második keresés és második formája a téma címke szerint, és hogyha a szöveg szerint nem találunk, ugye akkor próbálkozzunk a téma címke szerint, és itt nyilván csak azok jelennek meg, persze. Tehát azért biztos nagyobb állományban egyelőre még a szöveg szerint, mert amik tegelve vannak, nyilván csak azok jelennek meg. Viszont azt már láttuk több helyen, hogy lehet több ilyen témacímkét is hozzáadni. Azért nagyon érdekes viszont, hogyha én elkezdek egy témát beírni, akkor fölhozza, tehát mindjárt a legördülő sávba, tehát elkezdem, hogy háborús, akkor minden így kezdődő témacímkét felhoz, és akkor azért látom, hogy mik vannak benne, és melyikbe mennyi.
emlék van, és akkor rá tudok menni megnézni. Itt megint van egy kék, ami viszont fontos lehet, még beleakad az ember, hogyha a tegeléssel elkezd foglalkozni, mert ezt, ha rákattintok, megjelenik az én tegelt hát listám ABC-be, és akkor látom, hogy egyáltalán miket tettem fel. És hát ez látszik, itt én szoktam angolt, magyart is megpróbálnak, és most csinálgattam, de lehet ezt akkor kijutni, meg javítani, meg nem jó, tehát ez a saját tegelésedet tudod hát rendszerezni, vagy kordába tartani. Jó, ennyit szerettem volna. Akkor példát is, ha már betettem, benne lesz, akkor itt megint beírtam, hogy wedding picture, mondjuk ezt angolul írtam, 7747, és akkor ennyi kép van benne. És akkor nem mondom még egyszer, akármelyik tetszik, vagy úgy gondolom, rákattintok, és megnézem, hogy mi van mögötte. Mikor, miért, hol tették föl. Igen, ugyanezt esküvői fotóra 51, ez megint, és akkor itt van példának, látszik, hogy szépen beírtam, esküvői fotó, följött az 51, de azért van itt csak 3, ugye, mert látszik, hogy bepipáltam már, hogy keresés a közeli rokonok között csak, és akkor nekem ezt a 3-at hozta ki. És akkor lehet, amit említettem, hogy mind a kettő, lehet több, mind a kettő kritériumnak megfelel. Tehát a wedding picture is, meg a esküvői fotó is, akkor 6 fotó van fönt. És akkor ez lehet kutakodni benne. Jó. És akkor ezt én a galériát így befejeztem, de mindenképpen hozzátartozik, hogy a személyi oldalon is átnézzük, hogy ez hogy működik, hogy néz ki. A személyi oldalon az emlékek, látszik, hogy 11 emléke van. Géza, elnézést, én direkt így van nekem a név, de tudom, hogy van, aki, tehát nagy kritika érje a Family Search-öt, nagyon gyönyörűen lehet, hogy csak magyarul a neveket. Tehát ez az én hát nem javítottam ezt ki, tehát hogy fordítva van, de lehet, hogy teljesen magyar felületen csak magyar dátumot és magyar nevet, tehát ez már nem okoz gondot. Jó, tehát Hidófalvi Gézának 11 emléke van. Jó. Mit akartam ebben? Hogy? Igen, tehát hogy kerülhet ide? 2 lehetőség van. Tehát egyik, amit eddig beszéltünk róla, úristen, majdnem 1 órája, tehát, hogy a galériában letegelem, akkor itt is megjelenik. Tehát amit ott letegeltem, az már benne van a galériájába, vagy a másik lehetőség itt, hogy itt közvetlenül a személyhez adom hozzá az emléket. Tehát az emlékeket itt lehet hozzáadni. Na most itt is lehet szűrni a személyi oldalon, csoportosítani, hogy mik jelenjenek meg. Tehát látszik, hogy most az összes, a fényképek, történetek, dokumentumok és a hanganyagok is szerepelnek, de ha csak az egyiket akarom, akkor értelemszerűen azt jelölöm be, és most időrendben van, látszik 1702, 1804, stb. De lehet itt is más sorrendet. Jó, tehát lehet szűrni, és lehet akkor emléket hozzáadni, és erre muszáj azért kitérni, hasonlóan megy, mint a galériában, de mégis egy picit más. Tehát ha a személyi oldalon adom az anyagot, az emléket, itt van egy ilyen lehetőség, hogy hanganyag. Nyilván most egyértelműen ugye csak a hozzátartozó emlékekkel foglalkozom, tehát ezt megnyomom, és egyszerűen elkezdem és rámondom a vele kapcsolatos interjút, vagy igen, vagy amit akar, 5 percen keresztül lehet mikrofonban beszélni, és már is, akkor ez megjelenik hanganyagként itt az ő emlékei között. Akkor lehet történet hozzáadni, ez ugyanaz felület, leírom, címet, nyilvános, nem nyilvános, ugyanaz,
A harmadik, a Fire, majdnem ugyanaz, kicsit más a felülete, az, hogy a eszközömről, a számítógépemről, meg a Google Fotóból az ugyanaz, a feltételek nyilván ugyanazok, 15 megabyte ilyen olyan fájlforma, csak itt ugye megjelenik egyértelműen, hogy a galériából is tölthetek fel ide emléket. Természetesen, amit letegeltem, azt már nem kell még egyszer feltölteni. Tehát vagy letegelem, vagy ide töltöm. És akkor itt a szövegbe is azért odaírtam, hogy amit itt feltöltünk, az automatikusan bekerül a galériába is emlék. Viszont fordítva már nem így működik, tehát a galériából a személyi oldalra csak akkor megy le, ha letegelem, tehát ha bejelöltem az illetőt. Tehát a galériába akármilyen mennyi anyagot én szerkeszthetek, meg tarthatok, ha nem akarom, vagy nincs itt családfám, meg nem, akkor nem, hát nem címkézem le, tehát nem hozom le a személy oldalra. Igen, és teljesen mindegy, tehát most ezt a fotó, ugye benne van a galériában, meg itt is, teljesen mindegy, hogy ugyanazt látom. Tehát ha itt javítok bele, vagy a galériába, vagy itt, az természetesen ugyanaz. Tehát nem két szálon fut, hanem ez az emléket itt is, ott is tudom módosítani, vagy javítani. Akkor így mondom. Jó. És negyedik téma, hogy előfordulhat, és akkor röviden ez már csak levezetésként, hogy van olyan emlékem, lehet olyan, ami azt mondom, hogy ez forrásértékű, és érdemes belőle forrást létrehozni. És akkor nagyon gyorsan, ez egy másik nagypapám, ugye látszik, hogy 24 emléke van, és azt mondom, hogy van neki egy gyönyörű, ez tényleg anyakönyvi kivonat, és amit ő ugye 1893-ban született, és igen, tehát 45-ben csinálták ezt a kivonatot, igen, amikor másodszor kitelepítették Erdélyből, és azért nagyon fontos, mert nincs más adata nekem a születésére. Tehát egyébként is én azt mondom, hogy érdemes ezekből az emlékekből forrásokat létrehozni, különösen a vitális adatokra, ugye, de hogyha nincs is más, csak ez, akkor meg pláne érdemes, hogy az emléket pluszba, akkor még forrást is létrehoznunk belőle. Attól megvan, tehát a emlékek között ugyanúgy megmarad, az egy független dolog, de plusz még forrást is csinálhatok belőle, és akkor ez már mindenki saját maga eldönti, hogy mit akar, mit nem. Én elég forráspárti vagyok, tehát akár egy lakóhelyről, iskoláról, stb. Ha elég speciális, akkor én szeretek forrást csinálni, és oda is beteszem. Az mindegyik, itt ragoztam többet, majd el tudjátok olvasni, ha lesz, meg PDF-be is benne van az anyagban, hogy az plusz az ő léte és a életére bizonyíték. Jó, tehát mondjuk ez mindenki eldöntheti, hogy melyiket gondolja. És akkor ez már utána egy forrás létrehozás, és erre külön van egy előadás, de azért röviden átfutok rajta. Ilyenkor a személyi oldalon két helyen lehet, de most tehát a személyi oldalon létrehozok egy forrást, az emlékekbe vagyok, tehát az emlékekből átmegyek a személyi oldalon lévő forrásokba, és megnyitom a forrást, és a forrásokon belül létezik egy olyan, ugye, hogy tehát új emlékforrás hozzáadása, és itt létre tudom hozni ha ezt, a új emlékforrást, mert megjelenik egy felület, rákattint megjelenik a felület, értelemszerűen ki kell szépen tölteni, dátum, cím, és behozza az új emlékre rákattintva a galéria tartalmát behozza, és onnan szépen ki tudom jelölni, és ide bele tudom illeszteni a emléket. És természetesen itt akkor végig lehet menni, és végig kitölteni, de ez már forráskezelés.
mint említettem, és akkor ide családi tulajdon, jegyzeteket, stb. És mindent. Az alapcímkéket is be kell jelölni. Ez azt jelenti, ugye, hogy névnem, amit bejelöltem, arra forrásként, azoknál az adatoknál forrásként megjelenik nála. És a forrásjegyzékben is, ha amit be tudom jelölni. Jó, elnézést, ha végigrohanok a forrásokon, de igazán nem tudtam kihagyni, hogy ezt itt ne tegyem a végére, mert aki meg nagyon benne van, annak meg jó, hogy így egy helyen ez megjelenik, hogy kapcsolódik, vagy mit érdemes azért. És egy másik, és utolsóként akkor egy emlékforrást. Itt azt ez igen, látszik egy Mátyő halotti búcsúzása, itt van 1868-ból, ez egy PDF fájl, ez egy nagyon szeretem ezt a emléket. Ezt én fölraktam, és az látszik itt, mindenki látja, hogy ugyanazok a szerkesztési, a tegelések, tehát a felület ugyanaz, amiről eddig beszéltünk, ezt ugyanebben a PDF dokumentummal is így szépen meg lehet csinálni. És ez viszont én úgy gondolom, hogy nagyon sok embert érint. Tehát ez a halotti búcsúztató, tehát 10 emberre bizonyíték itt, hogy kitől búcsúzott el a családjába, testvéreitől, stb. Tehát nem kell ezt itt ragozni, hogy mennyire értékes, és mennyire, tehát bizonyító erejét 1868-ból. És el kell mondjam, hogy itt alul, erről nem volt még szó, itt lehet észrevételeket tenni mindenki más emlékére. Tehát akárkiét fölhozod, akkor itt hozzáfűzhetsz infókat, meg szövegeket, és itt lehet is látni, hogy hányan látták, meg hányan, és ez például nekem azt mondom, már megértem, mert egy olyan köszönő kommentet kaptam, miután beletettem ezt a halotti búcsúzást, hogy egy szép unokájától, dr. akárkitől, hogy visszatért neki a kedve, hogy ő ezért, hogy nagyon hálás, hogy tovább folytatja a család kutatást, és hogy ez neki mennyire nagy öröm. Tehát ez mondjuk a közös kutatásnak ez egy ilyen tehát előnye. Na most, és akkor ezt úgy gondolnám, hogy a forrásjegyzékbe érdemes betenni, de itt már tényleg csak azok figyeljenek, akik nehogy ellenkező hatást érjek el, túl sok elnézést, de forrásjegyzéket érdemes tehát a főmenü soron tudjuk létrehozni és megnyitni, és akkor itt jelenik meg teljesen hasonló módon, hogy ugyanaz a sablon, amiben én ezt a forrást, jelen esetben az emlékforrást, itt van emlékforrást, létre tudom hozni, és ki tudom választani. Erre rákattint az ember, is ki tudja választani. Jó, na most direkt mondom, erre már nem megyek föl, tehát akkor már így néz ki ez az emlékforrás itt a galériában, de tényleg ez egy más téma, viszont fantasztikus, hát ha mégis valaki kedvet kap, mert itt akkor bármikor meg lehet nézni, hogy kihez tettem hozzá, mikor tettem hozzá, és miért az oka, hogy ez a testvérének a testvére volt, meg nem tudom én ki volt. Tehát ez erre. De ezt akkor csak elhadarva a végét, elnézést. Na, mielőtt befejezném, tehát összefoglalva igazán tehát a galériáról, a Family Search galériáról próbáltam elmondani a lehetőségeket, és ugye lementünk a személyekre, tehát hogy bizonyíték. Itt összefoglaltam, és ez meg lesz, ezt is mindenki megkapja, fölhívom a figyelmet, tehát a Family Search-ös információkra, említettem és kiemeltem mindenhol, hogy tényleg nagyon jók a kérdőjeles helpek, és itt belül is ezt megnyitva, ez a segítség és tanulás felület is magyarul nagyon jó, és bármilyen szóra lehet jól keresni, hogyha itt akarunk informálódni, vagy tovább lépni egy megakadt témában. Megemlítem itt, ez csak angolul van, tehát az angolul tudóknak, hogy nagyon jók
a Family Search Library webinárjai, és itt azért a Facebook oldalát hoztam föl, mert mindig meg is ismétlik. És bármilyen témába vissza lehet nézni, nagyon jó angol nyelvű a Family Search minden területéről, többek között erről a témáról, amit én most elmondtam, angolul itt ez nagyon jól elérhető Adding Memory-val. És akkor a Macse honlapját említem, a Médiatár és a YouTube-on keresztül mindegyik előadás fönt van, ez is, mint említettem, remélem pár napon belül szeretnék a föl lenne, és külön kiemeltem, hogy forrásjegyzik a Family Search programban, mert itt a végét, tehát itt ez egy egyórás csak a forrásjegyzékről szóló webinárium, és akkor itt nagyon jó, szerintem akkor jól lehet érteni, vagy össze lehet kapcsolni a két előadást. És Marian is említette, és én is, hogy heti rendszerességgel tartjuk ezt az interaktív konzultációs programunkat, aminek akár a linkjét is bele tudjuk tenni most majd a előadás után. És akkor én köszönöm, itt a Gmail címem, illetve Facebook elérhetősége.